Üdvözlöm a Magyar Hírlap nézőit, Józó Andrea vagyok, és ma Németh Leventivel fogunk beszélni a legújabb magyar képregényről, a Hősök teréről, ami, ha jól tudom, egy történelmi antológia. De javíts ki, hogyha tévedek, üdvözöllek sok szeretettel. Én is üdvözöllek, szervusz. Nincs mit kijavítanom, valóban egy történelmi antológia. Amit még hozzátehetnék, az annyi, hogy képregény antológia is egyben. Tehát nem csak történelmi, hanem egyben egy képregény antológia is. Tehát nem csak a történelmi személyeket szerettük volna ezzel bemutatni, hanem egy kicsit az elmúlt 60 év képregényes alakjait is, rajzolóit. Miért ezt a címet kapta egyébként, és pontosan mi mindenről szól, illetve szólhat? Már ugye a cím az nagyon sokat sejtett, de azért mégiscsak bontsuk ki egy kicsit. Jó, a Hősök tere, mint koncepció, mint cím, az a kiadó társam, barátom Mészáros János ötlete volt. Nagyjából azt mondom, hogy 5 évvel ezelőtt jött a gondolat, hogy jó lenne egy olyan történelmi antológiát készíteni, ami mondjuk azt, hogy felöleli a honfoglalástól egész a mai napig a magyar történelmet. Az első képregényünk az nagyjából 5 éve jött ki, a Királyok és keresztek sorozat, és azt láttuk, azért roadshow-ztunk Európába, próbáltuk eladni kisebb-nagyobb sikerrel, és azt láttuk, hogy léteznek ilyen történelmi antológiák. És a magyar történelmet nagyon kevesen ismerik Európában is, de most már azt kell, hogy mondjam, hogy még Magyarországon is nagyon egyre kevesebben érdeklődnek iránt. Úgyhogy a cél az volt, hogy hozzunk létre egy olyan antológiát, amiben esetleg, ha valaki kézbe veszi, akkor nagyjából átlátja az elmúlt mondjuk 1100 évet. És ha jól tudom, itt 13 alak jelenik meg. Miért ők kapták a főszerepet? Hát ugye a Hősök tere, mint olyan elég jó cím, azt gondolom. Kerestük, hogy mi legyen az a felfűző erő, amire fel tudnánk az egész történelmünket nagyjából húzni, és így jött ez a Hősök tere ötlet, hogy ennél jobb ötletet, mint hogyha valakit érdekel a magyar történelem, és mondjuk nem konyít hozzá egy picit sem, akkor hova tudnánk elvinni. És János mondta, hogy hát legjobb hely a Hősök tere. Oda megyünk, azt mondjuk, hogy tessék, itt vannak a legnagyobb történelmi alakjaink, és akkor tudunk róluk beszélni 2-3 mondatot. Ez a könyv se tud igazából más, tehát nem fog történészek által, nem fogja megváltoztatni a magyar történelmi szemléletünket, de felmutat apró kis szösszeneteket a különböző történelmi hőseink személyéből. Úgyhogy ott van István király, ott van, szépen megyünk sorba, nem is tudom ki a következő, Szát Szent Imre, aztán végig megyünk egész az Anzsukon keresztül, a Hunyadikon keresztül, egész Kossuthig, aztán Kossuthnál megálltunk, úgy döntöttük, hogy nagyjából ott a határ, ami még nem a közelmúlt, ami talán sokkal több személyes történelmet tudna felhozni számunkra, tehát itt megálltunk, tehát hogy megadjuk a lehetőséget a folytatásnak is, kicsit nyitva hagyva a történelmünket, meg ott már tényleg olyan személyes történetek, sokkal, sokkal izgalmasabb 150 évet tudnánk összeállítani, tehát ezt az esélyt meg akartuk hagyni magunknak, és hát nem tudtunk mindenkit bemutatni a Hősök teréből, mert van egy olyan izgalmas szerkesztői feladat, hogy ugye mind a mellett, hogy képregény rajzolókat is be akartunk mutatni, akik közül olyan nagy klasszikusokat, mint Zórád Ernő, vagy Korcsmáros Pált nem hagyhattunk ki, vagy Fazekas Attila. Így, de ők már meghaltak. Tehát őket nem kérhettük meg, hogy mondjuk adott kort rajzoljanak meg, hanem tudtuk, hogy Zórád Ernőtől a Könyves király, tehát Könyves Kálmán adott, Korcsmárostól a történelmi, igaz, mindenki a rejtő képregényeket ismeri, és de azért őnek is nagyon sok történelmi képregénye volt, amit a Korcsmáros Gábor barátunk a képes kiadóval nagyon szépen gondoz. Tehát ott volt az Egri csillagok, és köré kellett szerkesztenünk úgy a következő 500 évet, hogy nagyjából beleférjenek egy olyan ritmusba, hogy követhető legyen a magyar történelem. És mindemellé még azt, hogy még nehezítsük a saját dolgunkat, azt is kitaláltuk, hogy mi lenne, ha a most egy kicsit reneszánszát élő történelmi regény írókat kérnénk meg arra, hogy az adott korszakukat ők írnák meg. És akkor itt megkértük Bíró Szabolcsot, aki a Anzsukor
mondjuk azt, hogy szakértője. Felkértük Bán Mort, aki a Hunyadit írja, és készítik ugye belőle a tévésorozatot. Felkértük Trux Bélát, aki a Aranybulla környékén, Második András környékén van, és hát volt egy Jolly Jokerünk, Benkő László, aki meg végigírta már a magyar történelmet a honfoglalástól egész Mátyásig, úgyhogy ahol luk van, majd oda tesszük be, úgyhogy így lett ő Mátyás. Úgyhogy ezekkel így nehezítettük a saját szerkesztési elveinket egy kicsit. Hát pont ezért gondolja is azt az ember mondjuk rá így elnézvén a könyvet, hogy hát elég nehéz lehet egy ilyet összehozni, mert hát nem egy-két ember van mögötte, hanem sokkal több. Igen, azt mondja, 24 alkotó, ebből ugye a régieken kívül körülbelül 18 ember az, akit ostorral, korbáccsal kellett folyamatosan hajtani, hogy meglegyünk határidőre, hogy azért 3 évnyi kemény munka van ebben. Az első másfél év az gyakorlatilag csak a szerkesztési elvek meg a finanszírozásnak az elő a megszerzése, mert azért ennek elég erőteljes finanszírozási lába kell, hogy legyen, 240 oldal, és nagyon sok alkotóval, ráadásul olyan rajzolókkal, akik nem is Magyarországra dolgoznak, hanem külföldre, Franciaországba, Egyesült Államokba. És volt erre állami támogatás is? Bizony, nem ismertünk volna belevágni anélkül. Nagyon hálásak vagyunk az MMA-tól, a benne lévő applikációt, amit mindig elfelejtünk említeni, hogy van benne egy ingyenes applikáció, amit az iOS-re és Androidra is lefejlesztettek számunkra. Ez egy teljesen ingyenes applikáció, ahol augmented reality kis 3D projektek, makettek jönnek föl a különböző oldalakon. Ezt az MMA támogatásával sikerült létrehoznunk, és az NKA is egy nagyon jelentős összeget adott. Úgyhogy amikor ezt a kettőt sikerült leütni, itt megint János barátomat kell dicsérnem, mert ő az írástudó közöttünk, én rajzolok, ő ír. Ebből a könyvből is szerintem 3 vagy 4 sztorit végül is ő írt meg. Tehát ő írja a pályázatokat is. Ő tudja elolvasni, mit is kell adni, ő tudja megírni, és ő tudja kihajtani. Tehát ő igazából a könyvkiadónk motorja. Én meg vagyok a művészeti vezetője, mondjuk így. És a pályázatra való jelentkezés az hogyan zajlott? Hát minden pályázatra, amit minden láttunk, volt. Amit talán mindenhová pályáztunk, úgyhogy 3 év alatt sikerült nagyjából 2 vagy 3 olyan pályázatot összehozni, amiből mondjuk az alapját sikerült letenni a könyvnek. És azért Magyarországot ismerve a személyes ismeretséget is azért néha az ember próbálja labba vetni, hogy hol ki tud esetleg egy kicsit segíteni abba, és akkor megyünk, alapozunk, és járjuk az országot, és mindenkivel próbálunk beszélni, hogy ez egy nagyon érdekes, nagyon jó könyv lesz, hidd el, nagyon fontos lesz. Végül sikerült meggyőzni egy-két embert, azt hiszem. És kik voltak az alkotók, rajzolók? Ugye már a régiekről beszéltünk, de úgy gondolom, hogy fiatalok is biztos közreműködtek ebben. Igen, hát az volt a célunk, hogy azokat a rajzolókat próbáljuk meg behúzni ebbe a sztoriba, nem a csőbe, be a Hősök tere projektbe, akik nagyon ritkán dolgoznak Magyarországon, mert a magyar piac nem tudja kitermelni azt az összeget, amennyivel ők kerülnek mondjuk egy-egy képregénynél. Tehát vannak olyan sztárjaink, mondjuk így, hogy mint mondjuk Futaki Attila, aki a Disney-nél kezdett Amerikában, és ott a Percy Jackson-t rajzolta, majd a Conant, majd a Severed-et, és aztán átment Franciaországba, és ő most is a legnagyobb francia kiadóknak dolgozik, ugyanúgy, mint Farkas Lajos, aki szintén a legnagyobb francia kiadóknak dolgozik, és itt azért hadd említsem meg, hogy azért említem a francia kiadókat, mert Európában ott van a legnagyobb európai képregény piac, most itt megint ismétlem magamat, de tényleg, tehát ott a amikor kint voltunk először János barátommal, akkor azt láttuk, hogy a könyvfesztiválon a könyveknek a 25%-a az képregény. És az időstől a kisgyerekig senki nem szégyel kézbe venni képregényt, és megvásárolni mondjuk a legújabb francia irodalmi sztárok mellé, megvásárolni a kedvenc képregényt. Ez nálunk nem így van. Tehát nálunk az elmúlt 60 évben sajnos a képregény azzal, hogy ilyen adaptációs műfaj lett, és most azt kell, hogy mondjam, hogy műfaj, mert sokan büszkék arra, hogy ezt mondjuk 9. művészeti ágnak hívják, de Magyarországon nem tudott kiteljesedni, tehát inkább egy ilyen elhallgatott
Kicsit ilyen, mindenki szégyelli, hogy van, létezik a magyar irodalomnak egy ilyen válfaja, mint a képregény, és ezért sokat tett mondjuk az elmúlt 50 év. Most azon dolgozunk esetleg, hogy tényleg ezekkel a rajzolókkal, akit nem mondtam végig, ugye volt még Tondora Judit, aki szintén Amerikában dolgozik folyamatosan, ugye Cserkuti Dávid, aki a legismertebb olyan magyar képregényes, aki még nem rajzolt teljes képregényt, mondjuk így, de tényleg ő az, aki a vállára vette mondjuk 10-15 évvel ezelőtt a magyar képregényt, mint olyat. És hát vannak fiatalok, Várai Artúr, Pásztor Tibi, Vadas Máté, és ahol meg lyuk volt, oda meg kénytelen voltam én rajzolgatni, úgyhogy én vagyok még, aki belerajzolt. És mennyi ideig tartott nagyjából egy a terészedet mondjuk rá megrajzolni? Igen, itt jön a másik szerkesztési elv, hogy olyat is beleraktunk, ami már megjelent könyvként, mert ugye a büdzsénk is egy bizonyos fokig korlátos volt, tehát tudtuk, hogy meg tudjuk fizetni azt, hogy ezek az emberek rajzoljanak, de még mellette vannak lyukak, amiket ki kell töltenünk, úgyhogy így már a Királyok és keresztekből, vagy az 1242-ből, ami egy másik általunk létrehozott tatárjárásos képregény, emeltünk be részleteket. Az enyém így, azt kell, hogy mondjam, hogy mondjuk nekem ez a 13 oldal, ez olyan egy évig tartott, de a profik azok olyan másfél hónap, két hónap, két és fél hónap alatt megrajzolják ezt a 11-13 oldalt, amit mi kértünk tőlük. Ugye őket oldalszámra fizeti a külföldi kiadó, tehát ő neki minél több oldalt tud létrehozni, mondjuk egy hét alatt, általában a profik azok 2-3 oldalt, vannak kicsit lassabbak, akik nagyon precízen próbálnak, ők olyan másfél-két oldalt rajzolnak meg hetente. És van, aki fekete-fehére adja át, és utána a színezők színezik, például az enyémet azt az én párom színezte, de van olyan, aki az első ceruzavonástól a digitalizálásig és a színezésig is teljesen szinte készanyagot ad már a buborékokkal, szinte már szövegbeírással. És Franciaországban is, vagy külföldre is valóban készítettetek már valamit, képregényt? Hát úgy készítettünk, hogy az első sorozatunk, a Királyok és keresztek, azt 2018-ban sikerült egy belga kiadót találnunk, akin keresztül aztán megjelent a képregény francia, holland és német nyelven is, és megjelent angolul is. Vagy például a mostani 1242-t, ez a tatárjárásost úgy néz ki, hogy Mongóliába fogják kiadni. Ez még csak folynak a tárgyalások, de úgy néz ki, hogy most már a célegyenesben vagyunk, és ők még Dél-Koreára is kérték a jogokat, úgyhogy lehet, hogy nem csak nyugatra, Franciaország felé pislákolunk kicsit, hanem megpróbáljuk a keleti végeket is bevenni. Meglátjuk, nagyon izgi. Ott Mongóliában még nem voltam, nagyon kíváncsi vagyok. Érdekesen bár tőlünk mondani. Kérdezték meg, hogy mennyire adják a könyvet. Hogy fogalmam nincs. És el tudnád képzelni egyébként, hogy az oktatásban mondjuk rá történelem órán, mondjuk én mondjuk abszolút el tudnám képzelni, hogy történelem órán mondjuk rá így tanítsam talán ilyen módon a gyerekeket, mert hát érdekes a gyerekeket is ugye oda szegezi. Mégsem ugye csak a száraz szöveg van, hanem itt történet van, mese van, úgymond, és tényleg akció, és a lényegét ragadja meg, ami azért sokkal érdekesebb. Igen. Hát a cél az volt, tehát nem... Ugye amikor elkezdtük ezt a képregényesdit, akkor mi is azt gondoltuk, hogy ez azért igazából a fiatalokat célozza. Arra kellett rájönnünk, hogy a képregényes piac, a jelenlegi piac, az inkább áll ilyen 50-esekből, mint én, akik felnőttünk a Fülesben hetente megjelenő korcsmáros rejtőképregényeken, és olyanokon, akik a mangát és az animét fallják. De a fiatalokhoz ritkábban jut el, viszont azt is látjuk, hogy egyre kevesebben vesznek könyvet a kezükbe. Tehát a legújabb statisztikák szerint egy Tárki 2020-as felmérés alapján azt hiszem az volt, hogy 51%-a megkérdezetteknek azt mondta, hogy nem is vesz soha egy éven belül könyvet a kezébe. És ez az volt, aki bevallotta, hogy nem vesz könyvet a kezébe, tehát valószínűleg ennél jóval magasabb a szám. És mondjuk 15 évvel ezelőtt még azt mondták, hogy hát drága a könyv, nincs rá időm. Most már azt mondta ezeknek a 30%-a, hogy nem érdekli. Nem érdeklik a könyvek. És akkor azt gondoltuk, hogy még
az érettségi előtti korosztályt még esetleg meg tudjuk fertőzni azzal, hogy ha kezükbe adunk ilyen történeteket, akkor talán könnyebb a következő könyvet is a kezébe venni. Hát, ha valamelyik sztorit megszereti, hát, ha valamelyik korszakot. A cél ez volt, meglátjuk, merre megyünk, nagyon egyre nehezebb. Ugye folyamatosan a telefont görgető és a saját kis buborékukba élő társadalmat megszólítani ezekkel a brontoszauruszokkal, ez meg ráadásul, ez nem is tudom, ez már egy ilyen nagy, növényevő, gigantikus, 240 oldalas, ilyet már nem is vesz a kezébe egy fiatal, csak valami kis picit. De a cél az ez lenne, hogy eljusson az ő kezükbe, és ezzel valami módon egy kicsit megérintsük még őket ezzel. És amit elfelejtettem közben mondani, hogy minden egyes fejezet előtt Katona Csaba történész, aki a Magyar Országos Levéltár egyik történésze, ő írt egy összefoglaló 3 oldalt az adott személyiségről, vagy az adott korszakról, hogy nyugodtan mondhassuk azt történelemtanároknak is, hogy igen, nyugodt szívvel kézbe lehet venni, oda lehet adni, mert mondjuk lehet, hogy a Mátyás képregényben szerepel Hunyadi László háromszori lefejezése, ami mondjuk azt, hogy mítosz, de az előtte lévő 3 oldalban ezt a történészünk elmondja, hogy igen, vannak olyanok, amit nem tudunk bizonyítani, de a magyar történelmi mitológia része. És döntse el mindenki maga, hogy mi a fontos számára, hogy csak a pontos száraz tények, amiket bizonyítani tudunk, vagy esetleg fontosak azok a mítoszaink, hogy búvárkund létezett, hogy háromszor próbálták meg lefejezni Hunyadi Lászlót, vagy mondjuk nem tudom, még sok-sok-sok olyan kis mítoszunk van, ami nagyon fontos része, azt gondolom, a magyar történelemnek, meg úgy az egész magyarságunknak. Aztán döntsük el, hogy tényleg csak a tényekhez ragaszkodunk, vagy az ilyen történeteinkhez. Nagyon szépen köszönjük Német Leventének, hogy válaszolt a kérdéseinkre, és önöknek is köszönjük szépen, hogy velünk tartottak, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!